Sziasztok! Lássuk, hogy mi a helyzet a hármas kapcsolódásoknál, mit lehet róluk tudni. Kezdjük azokkal, akik először kapcsolatba kerültek egymással. Ővelük, náluk mi a helyzet. Lássuk, hogy náluk, akik a többes kapcsolódásnál a régebb óta együtt lévő pár életében mi a jelenlegi helyzet, mi a jelenlegi szituáció, mit tudhatunk meg erről, mi a jelenlegi szituáció a régen együtt lévő párok esetében. Kijött a szerencse, a váratlan öröm, az özvegyasszony, az ellenség és a féltékenység. Hát az indulás alapján azt gondoltam volna, hogy egészen jó a helyzet, és valószínűleg volt is. Tehát, sőt, vannak olyan aspektusai, amikor jó, és jónak is mondható ez az állapot közöttük, viszont azt gondolom, hogy az egyik félben hát elég sok a küzdelem, a vívódás, lehet, hogy pontosan benne ott vannak a félelmek, a féltékenység, ha tudja, hogy van ez a hármas kapcsolat, vagy sejti, akkor emiatt vannak az ő belső küzdelmei és a félelmek is. Így első ránézésre megnézzük azt, hogy mit jelent itt a váratlan öröm, mi történt közöttük, ami így jó irányba indította el az életüket. Mi történt itt közöttük? Volt egy meghiúsult találkozás, aminek következtében lehetséges, hogy egy elég mélyreható beszélgetés is történt közöttük, és ez jót tett a kapcsolatuknak, viszont feltárt, és akkor itt elképzelhető, hogy ennek hatására kiderülhettek dolgok, és feltárt olyan dolgokat, ami miatt például felerősödött ebben a kapcsolatban a féltékenység, az egymásnak a figyelgetése, illetve annak a félnek a figyelgetése, aki nem vagy nem érintett ebben a többes viszonyban, hanem ő csak a párja iránt féltékenykedik, vagy annak azt figyelgeti, és ezért lehet, hogy szerencsésnek és váratlannak örömként írja le itt a lapok ezt a helyzetet, de megnézzük, hogy mit jelent itt az ellenség lapja. Az ellenség mit jelent itt? Igen, azt látom belőle, hogy azért munkálkodik aki munkálkodik a kapcsolatnak az új kapcsolódásnak az ellehetetlenítésén, mert abban reménykedik, hogy ismét fellobban a láng kettejük között, az ő kapcsolatukban, tehát hogy elmúlik belőle ez a bizonytalanság, illetve ha úgy nézzük, hogy akkor az a kapcsolat elég szerencsétlenül jár, és akkor azzal, hogy ő meghiúsítja például újra és újra ezt a találkozást, akkor ezzel ő nyerő pozícióba kerül. Lássuk, hogy mit jelent itt a féltékenység még az ő helyzetükben. Az ő helyzetükben kijött rá a hamisság és az állandóság. Igen, és akkor ezért ő képes hazudni, lopni, csalni, mindenre képes, csak azért, hogy fenntartsa ezt az állapotot.
Egyesek azt gondolhatják, hogy a család a szentsége az mindenre feljogosítja, erre is például lelkük rajta, hogyha így gondolják, de lássuk akkor, hogy mit gondolnak ők tényleg. Mit gondolnak ők egymásról valójában, mert itt én úgy látom, hogy ezt a felszínen eljátszott dolgok és a mélyben húzó dolgok között azért nagy a különbség, hiszen a hamisság, az ellenség, hát azok nem azt mutatják, hogy itt minden szép és jó, mint ahogy először a két másik lap mutatta. Tehát ők egymásról mit gondolnak? Mit gondolnak ők egymásról? Mit gondolnak ők egymásról? Mit gondolnak ők egymásról? Valójában. Hát mindketten azt hiszem, ezt fontosnak, nagyon fontosnak tartják ezt a kapcsolatot. Úgy érzik, hogy ez egy nagyon bőséget teremtő és gazdag kapcsolódás, de ugyanakkor meg tele van szomorúsággal és magánnyal, ürességgel. Azt is jelentheti, hogy mind a ketten tudják azt, hogy például a férfi az sokat gondol egy szőkehajú nőre, aki valószínűleg az ő szerelme, és aki emiatt nagyon magányosnak érzi magát, és én azt hiszem, hogy ebből úgy arra is következtethetünk, hogy ezt ők mind a ketten tudják. De úgy gondolják, hogy az egy dolog, a házasság, vagy az a kapcsolat, és a pénz, a vagyon, az fontosabb, mint ez az érzés. Lássuk, hogy mit jelent itt a házasság. Tudunk-e még a gondolataikban a házassággal kapcsolatosan meg valamit? Mit tűnt el? Igen. Hát azt tudhatjuk meg, hogy tulajdonképpen egy szerencsére várnak mind a ketten, hogy a valóságban is megéljék ennek a kapcsolatnak a bőségét. Mert jelenleg úgy tűnik, hogy igen, csak eltűnt belőle az a gazdagság, amit ők mondjuk kommunikálnak kifelé, vagy egymásnak is például, de ők valójában tudják, hogy a mélyben azért ez már eléggé üres, ez a kapcsolat. És lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyemberről. Az özvegyember, ő hogyan jön ide ebbe a kapcsolatba, hogyan a gondolatai közé. Igen, az özvegyembernek a gondolatai tulajdonképpen mind a ketten tudják, hogy hazugságot rejtenek egymás elől. Mind a ketten tudják, hogy ott a házon belül ők hát nagyon őszintétlenek, és akkor így finoman mondtam, de hát, hogy az, hogy nincs egy tiszta gondolat, egy tiszta megnyilvánulás a másik felé, csak a látszat. Lássuk, a szerelemlapja mit jelent itt. A szerelemlapja. Mit jelent itt a szerelemlapja, amire ők mind a ketten gondolnak?
kijött rá ugye a lelkész és az ajándék, tehát ez két dolgot is jelenthet. Vagy arra gondolnak, hogy a múltban, ahol erről szó volt, hogy a múltban ők valóban szerelemből kapcsolódtak egymáshoz, kötöttek házasságot, vagy költöztek össze, tehát volt tényleges mély lelki kapcsolódás, és akkor erre sokat gondolnak, de ennek a hiánya az elszomorítja őket, vagy a másik eset, amikor ugye mondtam, hogy tudják, hogy például a férfi az igazából szomorú a szerelme miatt, azt jelenti akkor itt a szerelemlapja, hogy az a szerelem egy nagyon mély lelki alapokon nyugvó szerelem, amely hirtelen és váratlanul érkezett a férfi életébe, és lehet, hogy ezt így el is mondta például, de nem vagyok benne biztos, hogy ez nem történt meg, tehát az is lehet, hogy ő ezt elmondta otthon, és így döntöttek ketten együtt amellett, hogy ez a házasság ez többet ér, mint ilyen akármilyen szerelem. Igen. Lehet, hogy többet ér, de meglátjuk, hogy érzésekben ők hogyan viszonyulnak egymáshoz. Mert az érzéseikre is kíváncsiak vagyunk, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt. Ez a régebb óta meglévő pár, régebb óta együtt lévő páros tagjai hogyan éreznek ők egymás iránt. Milyen érzések vannak bennük egymás iránt? Mit éreznek ők egymás iránt? Mit éreznek ők egymás iránt? Hát érzéseknél nem jöttek ki érzések, az, hogy jött ki, hogy a gondolat, és ugyanilyen sorrendben, mint az előbb, hogy arra gondolnak, hogy a házasság, a vagyon, az fontos. Tehát, hogy ez az érzés. És még ami kijött az, hogy a harmadik félnek a léte, az megjelenik az érzésekben, de a középpontba kijött a vagyon, az, hogy nagyon fontos ez a kapcsolódás, és az ígéret jön most ebből a levéllapjából nekem. Tehát az érzéseiknél az ígéret az, ami fontos. Lássuk, hogy a gondolatról itt az érzéseik között mit lehet megtudni, mi az, amit megtudhatunk a gondolatról, mind gondolkodnak ők érzés szinten. Kijött rá a bíró és az állandóság, tehát elképzelhető, hogy úgy döntöttek, hogy ez egy nagyon fontos kapcsolódás, gazdagító kapcsolódás az övék, ugyanakkor meg ott van bennük állandóan a döntéskényszer, tehát észben úgy gondolják, hogy ez egy nagyon fontos, nagyon prosperáló, de amint az előbb a gondolatoknál utolsóként kijött a szerelem lapja, azért az nagyon munkálkodik. Tehát, hogy itt az állandó döntési kényszer a bíróval és az állandósággal, az azért megnyilvánul az ő érzéseikben. Mit jelent itt a találkozás lapja? Még megkérdezzük a találkozás lapját, mit jelent itt? Mire vonatkozik itt az ő érzéseikben a találkozás? Ismét csak az jött ki, ami az elsőnél, hogy itt megvan a folyamatos munkálkodás azon, hogy ez például a harmadik féllel a találkozás ne jöjjön létre, minden módon felügyelve van ez az illető, aki
akinek új kapcsolata is van, és ez az érzéseknél, hát aki ezt így sikeresen meghiúsítja újra és újra, abban elég kellemes érzéseket vált ez ki, örül a pillanatnyi örömének, ami, hát nem tudom, hogy érzésekben ez mennyire jó érzés, hát ez van. Jó, hát akkor megnézzük a másik kapcsolatot, az újabb kapcsolódást, ami később jött létre, hogy megnézzük, hogy abban a kapcsolódásban mi a helyzet jelenleg, mi ott a jelenlegi helyzet a később létrejött kapcsolódásban. És amíg keverem a lapokat, addig szeretném elmondani, hogy készítettem 101 megerősítés címmel olyan ingyenes e-bookot, amit szívesen átadok, hogyha valaki azzal inspirációt szeretne belőle kapni, hogy milyen megerősítésekkel tudja a saját önbizalmát vagy a élethelyzetét befolyásolni, úgyhogy arra tökéletesen alkalmas, és ahhoz nem kell más tenni, mint hogy itt alul a megjegyzésben a linkre rákattintani, ott van egy kérdőív, kitölteni, és aztán már küldjük is. Jó, akkor nézzük, hogy önállók az újabb kapcsolódásnál mi a helyzet pillanatnyilag. Mi a helyzet jelenleg? Mi a helyzet az újabb kapcsolódásban? Hát ez így azt mondanám, hogy nagyon szép helyzetet mutat. Tulajdonképpen azt látszik, hogy ez, aki két helyen is érdekel, az a párnak az a tagja, aki két helyen is érdekel, hát ő győzi energiával, hogy mind a két helyen helytálljon, mert hogy azt mutatja itt a lapok, hogy nagyon jó a jelenlegi helyzet, ajándéknak tekintik, történtek valamilyen olyan események, amik ezt a kapcsolódást így helyre rázták, az otthonnal is összhangba tudták hozni, és a meglévő, régebb óta meglévő kapcsolódásról is tudnak beszélni, illetve az ott lezajlott kommunikáció az segített ezen a kapcsolaton is, nem csak a másikon, hanem itt is. De akkor megnézzük, hogy mi ez a váratlan öröm. Tehát itt mi történt, ami ezt így földobta ezt a kapcsolatot? Mi történt itt? Hát úgy tűnik, hogy volt egy vita, volt egy veszekedés, ami elgondolkodtatta a férfit, és ugyanakkor nem csak elgondolkodtatta, hanem valamilyen örvendezésre is késztette, hiszen ennek következtében mondjuk olyan ötlete támadt, amivel olyan átvágta a gordiuszi csomót, tehát lett egy zseniális ötlete, hogy megoldja a problémáit. Lássuk, hogy mit jelent itt a házasságlapja. A házasságlapjára itt mi jön ki? Aha. Igen. Tulajdonképpen lehetséges, hogy azért van jó állapotban ez a kapcsolat, mert hogy nem találkoznak, és mert itt megint azt mutatják, hogy meghiúsult a találkozás,
sőt, ez az újabb kapcsolódás, ez lezárult, annak eredményeképpen, hogy a tartós kapcsolatnak hát itt a nőtagjára utalnak, tehát de ugye lehetséges fordítva is, tehát hogy a tartós kapcsolatnak az a tagja, aki nem érintett ebben az újabb kapcsolódásban, hát az ő ármánykodásának következtében meghiúsult a találkozás, lezárult az a kapcsolat, és nem számít neki sem az, hogy mondjuk a párja az mennyire érzi magányosnak magát, úgy, ahogy az előbb a tartós kapcsolatnál itt is kijön, hogy nagyon nagy magányérzetet él meg ez a férfi, és ha így a bosszúsággal és a örvendezéssel összevetem, akkor lehet, hogy olyan szintre ment már el otthon ez a veszekedés, illetve ez az ármánykodás, és ebből következően a veszekedés, hogy a férfi az tulajdonképpen bármibe beleegyezett, csak hagyják már őt békén, mert hogy, és akkor így jön az, hogy ő annyira ragaszkodik a komfortzónájához, annyira ragaszkodik ahhoz, hogy ő hadd élje már nyugodtan az életét, az ő nyugodt, kényelmes kis életéhez, hogy inkább akkor mondjuk megszakította, vagy felfüggesztette ezt az újabb kapcsolódással a kapcsolatát. És most eléggé ezt mutatják nekem a lapok, hogy nincsen kapcsolódás az újabb kapcsolat között, de megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, akkor is, hogyha nincs közöttük kapcsolat, akkor is gondolnak egymásról, vagy mi van most ez a újabb kapcsolódásnak a tagjai között gondolatban, hogyan gondolnak ők egymásra, vagy mit gondolnak ők egymásról, vagy erről az egészről, mit gondolnak ők erről a kapcsolódásról. Hát azt gondolják erről a kapcsolódásról, hogy ez egy nagyon-nagyon-nagyon gazdagító, mindkettejük számára sok értéket magában rejtő kapcsolat. Ugye kijön a hamisság lapja, de hogy volt ebben őszintétlenség rendesen. Lehet, hogy mind a ketten gondolják a másikról, de az egyik biztosan azt gondolja, hogy hazudott neki, és hogy nem volt mindig igaz. Ugyanakkor meg nagyon hűségesek, gondolatban legalábbis nagyon hűségesek egymás iránt, és nagyon arra fókuszálnak, hogy a szerencse, az univerzum, a sors, az közbeavatkozik, és valami meglepetésszerű ajándékot hoz számukra ezzel a kapcsolattal kapcsolatosan. De lássuk, megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a hamisság lapja. Mi a hamisság itt? Mi a hamisság? Lehet, hogy az a hamisság azon túl, hogy ugye régen előfordult, hogy nem mondtak egymásnak igazat, de az is gondolataik közt jelenleg meg lehet, hogy tulajdonképpen jó is ez, hogy nem vagyunk együtt, mert így is jó, így is meg lehet lenni, de nem. És akkor ezt is hozzáteszik, hogy de nem. Tehát ez a hamisság benne, hogy a felszínen próbálják elhitetni magukkal, hogy ez a távolság, ez a kapcsolatszünetelés, megszakítás, hogy ennek van azért pozitív oldala, és amikor őszinték magukhoz, akkor beismerik, hogy dehogy is, semmi jó nincs ebben, csak a vesztesége van, csak hogy valahogy túléljék a napokat a másik nélkül, ezért
hitegetik, áltatják saját magukat ezzel gondolatban. Megnézzük, hogy mi ez a váratlan öröm, amire ők ennyire várnak. Mi jelentene váratlan örömet számukra? Mi jelentene örömet? Mi jelentene örömet nekik? Hát két magányos ember egy közös házban lehetne. Ezt jelenteni az örömet számukra. És én itt most őket érzékelem magányos embernek, akik egymásra néznek, egymást várják egy közös házba, ami lehet, hogy már megvan, tehát lehet, hogy már van egy olyan ház, amire ők úgy tekintenek, hogy az ő kis fészkük, az ő kis otthonuk, de úgy tűnik, hogy mindketten vágynak erre, gondolatban sokat gondolhatnak rá, hogy bár mind a ketten magányosak, azért valami csoda történhetne, és ez lenne a csodának a lényege, hogy ők együtt lehetnének ebben a házban, ebben a bizonyos házban, amit ők saját maguknak kigondoltak. Jó, megnézzük azért, hogy milyen érzések vannak köztük, bár ugye gondolat és a helyzet alapján is azt látszik, hogy nem közömbösek ők, illetve mint itt az özvegyember és özvegyasszony is kijött, ők szemben állnak egymással, tehát egymást nézik, nem hátat fordítanak, de megnézzük, hogy ez a páros, ők hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzések vannak bennük egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt. Nagyon mély érzéseik vannak, és azt érzik, hogy ők lélekben együvé tartoznak, ők elköteleződtek tulajdonképpen egymásnak. Nagyon, nagyon jó közöttük a kommunikáció, élvezik, imádják azt, hogy ők együtt, amikor tudnak beszélni, ez számukra nagyon jót jelent, és nagyon magányosak egymás nélkül. A nő biztosan, a női fél, úgy mutatják a lapok, de én itt most azt érzem, hogy a férfi is, hiszen például a lelkész, ugye ő is a házasság felé néz, azt jelentheti, hogy ő is elkötelezett valamilyen szinten. De lássuk, mit jelent itt az üzenetlapja. Az érzéseknél mit jelent az üzenetlapja? Hát igen, egy nagyon szomorú, depresszióba hajló belső vívódást jelent, azt élik meg, és ez nagy a kontraszt az ajándék, a kapcsolat ajándék jellege és a jelenlegi helyzet között, és ez okoz számukra valamilyen mély, gyászszerű fájdalmat, szomorúságot. Mit jelent itt a házasság lapja? A házasság mit jelent itt? Mit jelent itt a házasság? Hát egy kitartó szerelmet, amit mondtam, hogy ők úgy gondolják, hogy ők összetartoznak lélekben, és ezen semmi sem változtat. És mit jelent itt az özvegyasszony? Az özvegyasszony mit jelent?
Hát azt jelenti, hogy nagyon vágynak arra, hogy találkozzanak. Nagyon vágynak egy találkozásra, ami újra és újra meghiúsul. De mint az előbb is láttuk, hogy ők tulajdonképpen a szerencsére a sorsra bízták azt, hogy ők még fognak együtt lenni. De a vágyakozás bennük van. Hát itt nagyon mély érzések jöttek ki ebben a kapcsolatban. Ellentétben az előzővel, tehát azzal a kapcsolattal, ami már régóta megvan, ott nem látszottak érzelmek, itt azért igencsak látszanak az érzések, és megnézzük, hogy a régi kapcsolódásban a következő 1-2 hétben mi várható ott ténylegesen, milyen események várhatók, milyen fordulat, milyen változás, tehát egyáltalán mi várható abban a kapcsolatban. A következő 1-2 hétben megnézzük, hogy mi várható abban a kapcsolatban. Hát, mi várható abban a kapcsolatban? Nagyon szerencsésnek mondható, ismét úgy, mint ahogy kezdtük, ott is ugye a szerencse lapjával indultunk, váratlan öröm, és aztán itt is ugyanúgy indulunk, hogy szerencse, házasság, tehát ez egy nagyon szerencsés házasság kifelé. Ugyanakkor középen ott van a katonatiszt, mellette a tolvaj és a bosszúság, ami viszont már azt mutatja, hogy ez tényleg csak kifelé szól. Ez nem egy mélységében valóban szerencsés kapcsolat, ez csak a felszínen mutatják azt. A katonatiszt ugye távolságot jelent, tehát hogy lehet, hogy a szomszédoknak, az ismerősöknek, ha együtt vannak, nagyon jól eljátsszák a szerepüket, de otthon olyan hideg-rideg minden, és tulajdonképpen még ha az is mintha az is eltűnne, azt mutatják nekem. Még ez az otthoni ridegség is talán, ha lehet fokozni, akkor fokozódik, hiszen itt veszekedéseket, vitákat, hát nem túl jó dolgokat mutatnak a lapok, de megnézzük, hogy mit jelent itt a házasság. Tudhatunk-e meg arról, hogy ez a házasság, ez a következő 1-2 hétben mi történik vele? Tudhatunk-e meg arról, hogy mi történik ezzel a házassággal a következő 1-2 hétben? Hát maradnak továbbra is a hazugságok, a hamisságok a házon belül, ugye az előbb is ugyanilyen sorrendben és kombinációba kijöttek. Tehát ez egy látszat dolog, és megnézzük, hogy mi ez a tolvaj itt, mit viszel ez a tolvaj. A tolvaj. Miért van itt a tolvaj? Hát a férfi, úgy gondolom, hogy ez nagyon sokszor utalt már rá, hogy itt ebben a házasságban a férfi az, aki, de ha te férfi vagy, akkor megfordítsd meg, kérlek. A nők esetében, ha nők vagytok, akkor inkább gondolom, hogy itt a férfi az, aki mély veszteséget él meg, és ez a magány és veszteségérzés, ez olyan nagyon mélyen megérinti, amiatt az előbb is kijött már a másik kapcsolatnál, hogy szomorúság, betegség, hogy tehát ez a mély fájdalom, amit nem lehet kifejezni, hogy milyen mély tud lenni egy ilyen magányosságérzés, amikor már
azzal kacérkodik ilyenkor az ember, hogy halálvágya, hogy bárcsak már bármilyen módon csak megszabadulnék innen, még ha meghalok akkor is. Tehát, hogy ezt én ilyen mélységben érzem, ezt a magányosságot, ami kilátástalanságot. Ugyanakkor benne van ez a mérhetetlen kötelességtudat, hogy a családnak annak így kell lenni, és ez egy ilyen kötelességtudat azon túl, hogy például olyan környezetben nőtt fel, ez ebből adódik, hogy mondok egy történetet, ügyvéd dinasztia, harmadik, negyedik generációs gyereke, kötelességből elmegy ügyvédnek, és 31 néhány évesen, tehát alig, hogy elvégezte a ügyvédi egyetemet, letette a szakvizsgákat, végre ügyvéd lett, és elkezdett nagyon beteg lenni, mindenféle bajai lettek, és elkezdték utána járni, hogy mitől, és megpróbálták, hogy akkor gyógyítsuk a lelket is, és akkor derült ki, hogy ő nem akar egyáltalán ügyvéd lenni, csak elvárják a szülei. És a szülei pedig úgy gondolták, hogy mert ő valami művész akart lenni, tehát ő valami nagyon kreatív munkát szeretett volna végezni, és elvárták, és ezért ő megadta magát. 10 év múlva úgy döntött, amikor már szinte mindene beteg volt, mindene megbetegedett, a fizikai tünetek szintjén, akkor hajlandó volt változtatni, és akkor már a szülei is úgy voltak, hogy csak az életét mentse meg, ha ez megmenti, akkor már azt se bánják, ha nem ügyvéd lesz, és megmentette az életét. És 41 néhány évesen új életet kezdett, és egy olyan területen, ahol nem volt garantálva az egzisztenciája, és meglépte, és onnantól kezdve egy teljesen jobb minőségű életet élt. Ez ennyire tudja befolyásolni az embert a közeg, ahonnan érkezik, és nem lebecsülendő ennek a mértéke, és az sem, hogy például ez az ember itt, aki annyira fontos neki a házasság, hogy ő milyen körülmények között nőtt fel, és mit látott, mit tanult, mi van belesújkolva, hányszor emlékeztetik rá egy nap, hogy neked ez a kötelességed. Szóval ez mind belejátszik. Lássuk akkor a másik kapcsolódásban, várható-e a következő 1-2 hétben valami, mi helyzet ebben a helyzetben, ebben a kapcsolódásban, mi várható a következő 1-2 hétben, mi várható a következő 1-2 hétben ebben az újabb, a később keletkezett kapcsolódásban. Következő 1-2 hétben történik-e valami, mi várható? Mi várható a következő 1-2 hétben? A cselekvések szintjén. Hát cselekvések szintjén sok minden nem várható. Úgy tűnik nekem, hogy mindkettejükben a belső vívódás az tart, a mély lelki kötelék az megmarad, de továbbra is sokat gondolnak arra, hogy ez egy elkötelezett kapcsolódás, köztük már megbonthatatlan kapcsolódás, de fizikai cselekvést jelenleg nem látok, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez az ellenség lapja. Az ellenség itt mit jelent az a következő 1-2 hétben az eseményeknél? Az ellenség mit jelent itt?
Utalhat arra az ellenségre is, egyrészt, hogy ugye saját maguk okozzák maguknak a szomorúságot, és erre talán fény derül, hogy nem olyan rossz ez a helyzet, mint ahogy ők ezt gondolják. Nem kell a másikat mindjárt hazugnak nevezni, csak azért, mert mondjuk nem jön össze a találkozás, lehet ott valami egészen más is a háttérben, és ez egy újdonság erejével hathat, akinél ez felmerül, hogy úgy rádöbben, hogy nem biztos, hogy tényleg mindig hazudott, hanem tényleg lehet, hogy kiderül, hogy azért nem találkoztak, vagy azért nem jött össze, mert hogy külső okok megakadályozták. És megnézzük a házasságot, mit jelent még itt a házasság. Hát itt vagy a régi tehát a régi kapcsolódásban lévő veszekedések jelentenek valamiféle elégtételt, és ezek így állandósulnak, tehát ez egy ilyen, hát örömforrásá várnak, mondjuk a káröröm forrásá, vagy pedig azt jelenti, hogy ebben a kapcsolatban meglévő viták, amik esetleg korábban voltak, a kapcsolat mienségéről, tehát hogy ez egy kis laza kapcsolódás, vagy ez egy komolyabb kapcsolat, ebben történik egy változás, ami stabilan megváltoztatja a kapcsolat jellegét, és ez tulajdonképpen egy örömteli eseménynek számít, egy örömteli esemény kapcsán derülhet erre fény egyes esetekben, és itt abban az esetben, ha ez így történik, akkor ez mondjuk a férfit, vagy vagy a nőt, mindegy, hogy most éppen ki érintett, rendesen elgondolkodtatja azon, hogy akkor ez most tényleg nem csak egy felszínes dolog volt, hanem tényleg kitartunk egymás mellett, akkor is, hogyha ilyen a körülmény, mint ahogy most van. Hát itt ebben és tulajdonképpen a másikban sem nagyon várható a következő 1-2 hétben jelentős változás. Nem csak az új, hanem a régiben sem, vagy nem csak a régiben, hanem az újban sem. Azért úgy látom, hogy gondolati és lelki szinten, fejlődési szinten azért ott történnek változások, ott felismerések is történhetnek, amelyek majd később lehet hatása mindkettejük életében, vagy mindhármójuk életében, inkább így mondom, mert ez is mind a kettejüknek egy-egy tanulást is magában rejtő helyzeteket mutat. Úgyhogy köszönöm, ha itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha feliratkozol, ha kéred az e-bookot, az is szívesen megosztom veletek, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!